Bye Bye Sasha. Az oroszok kivonulásának és a rendszerváltozásnak egyfajta szimbolikus dala volt, hogy ez annak idején a Padödő együttes előadásában. A duó egyik tagja, Láng Györgyi, a napokban hunyt el, szklerózis multiplexa volt, nyugodjon békében. Mi pedig ebben a videóban megnézzük ennek az összetett neurológiai betegségnek az okait, tüneteit, diagnózisát, valamint a kezelési lehetőségeket. Mielőtt belefogunk, köszönetet szeretnék mondani az Ormos Intézetnek, a videó támogatójának. Az Ormos Intézet egy jól felszerelt magánklinika Budapesten, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. Becslések szerint, ezt egy kicsit ide közelebb húzom, hogy tudjak haladni az oldalakkal. Becslések szerint a világszerte a szklerózis multiplexben szenvedők száma olyan 2,5 millió ember. Ez a szám azonban alulbecsült lehet, mert ezek a számok a 70-es években gyűjtött adatokon alapulnak, mielőtt még az MRI technikát használni kezdték volna. A betegség kétszer annyi nőt érint, mint férfit. Bármely életkorban megjelenhet, de a diagnózist tipikusan 20 és 40 éves kor között állítják fel. A betegség gyakoribb a kaukázusi rasszban, mint az afrikai vagy ázsiai származásúakban, és főként az észak-közép-európai népcsoportokban fordul elő, vagy az onnan származó emberekben. Ez utalhat egyfajta genetikai eredetre. Úgy tűnik, hogy a szklerózis multiplex gyakrabban fordul elő a mérsékelt éghajlati régiókban. A szklerózis multiplex egy progresszív, tehát folytonosan előre haladó, krónikus autoimmunbetegség, amelyet a központi idegrendszerben lévő idegrostokat körülvevő úgynevezett mielin hüvely gyulladása és károsodása jellemez. A mielin hüvely a központi idegrendszer és a perifériás, tehát a környéki idegrendszer kritikus összetevője. Ez egy speciális burok, amely körülveszi és szigeteli az idegrostokat, egyfajta elektromos szigetelést biztosít nekik, ezáltal elősegíti a hatékony jelátvitelt. Aki elektronikában dolgozik, járatos, ez tudja, hogy milyen gondokat jelenthet egy jelkábel szigetelésének több helyen történő sérülése, mondjuk egy olyan környezetben, ahol számos ilyen kábel fut egy szűk helyen. A mielin hüvely több réteg lipidben, azaz zsírokban gazdag sejtmembránból áll, amelyek egyfajta speciális gliasejtek nyúlványaiból származnak. Ezek a gliasejt nyúlványok körülveszik az idegrostokat, kialakítva a mielin hüvelyt. A mielin hüvely elsősorban ugye lipidekből, fehérjékből és vízből áll. A lipid összetétel szintén fontos a szigetelőképesség szempontjából, magas koncentrációban tartalmaz koleszterint és specifikus foszfolipideket, különösen a szfingomielint. Ugye erre szoktak hivatkozni a koleszterin problémát félreértő vagy félre magyarázó illetők, hogy hát a koleszterin milyen fontos, építőeleme például az agynak, és ez igaz is, de ugye aminek a mielin hüvelyben van a helye, annak nincs helye a vérkeringésben. Na most, ha már itt tartunk, de nagyon fontos megérteni azt is, hogy ugyanennek a betegségnek az a neve, hogy szklerózis multiplex, de a sokkal gyakrabban hallott ateroszklerózishoz nincs köze. Tehát ez nem az a betegség, vagy annak valamilyen fajta. Ez kimondott az idegrendszert érintő betegség, nem az ereket. No, térjünk vissza ezekre a lipidekre. Tehát a lipidek jelenléte megakadályozza az elektromos jelek szétterjedését, és elősegíti a gyors idegi vezető képességet ugye az idegen keresztül. A fehérjék és úgynevezett glikoproteinek is elengedhetetlen alkotó elemei a mielin hüvelynek. Ezek döntő szerepet játszanak a mielin szerkezetének stabilizálásában. A szklerózis multiplexnek különböző típusai vannak. Ebbe bele kell érteni a relapszusos, remissziós, azaz RRMS változatot, az elsődleges progresszív szklerózis multiplexet, ez a PPMS, a
másodlagos progresszív szklerózis multiplexet, és a progresszív relapszáló szklerózis multiplexet. Ezek most így első hallásra zűrzavaros, ezekről fontos tudni, hogy mit jelentenek, csak azért, mert a betegség lefolyását és a kezelést egyaránt nagy mértékben befolyásolják. Ezt már részletesebben elmondom. Tehát mi ez a relapszus remissziós szklerózis multiplex, vagy RRMS? A relapszus az visszaesést jelent, a remisszió pedig tünetmentességet. Tehát ez a két szituáció, a visszaesés és a tünetmentesség váltakozik ebben a formában, tehát van egy tünetes betegségrész, és van egy tünetmentes része az állapotnak, amikor nem érzi magát a beteg betegnek, nincsenek tünetei. Ez a betegség leggyakoribb formája. A diagnózis felállításának idején az egyének kb. 80%-át érinti, tehát a betegek 80%-a főként ide tartozik. Jellemzője ennek az állapotnak a neurológiai, tehát idegrendszeri tünetek súlyosbodása, amit ugye a remisszió, az mint a meggyógyulna a beteg, hosszabb, rövidebb időszakai követnek. Ebben a formában a betegség előrehaladása általában változékonyabb, kiszámíthatatlanabb, mint más formákban. Egyes betegek viszonylag enyhe tüneteket és ritka visszaeséseket tapasztalhatnak, másoknak gyakoribb és súlyosabb visszaesései lehetnek, tehát nagyon változatos ez a betegség. Idővel az ebben szenvedő betegek a betegség rosszabb, progresszívabb, jobban előre haladó formájába léphetnek át. Aztán van az elsődlegesen progresszív szklerózis multiplex, vagy PPMS. A progresszív az azt jelenti, hogy valami halad előre. A PPMS verzió kevésbé gyakori, az esetek kb. 10-15%-át teszi ki. A jellemzője, hogy a neurológiai tünetek fokozatosan haladnak előre, kifejezett remissziók, azaz tünetmentes periódusok nélkül. Ennek a rokkantsági állapotnak az előrehaladása a betegség kezdetétől, felismerésétől kezdve indul, bár előfordulhatnak lassulások, vagy átmeneti javulások az állapotban, de ezek nem tekinthetők valódi remissziónak. Az előzőnél ugye volt szinte teljesen egészségesnek látszó állapot, és azt váltotta fel a tünetes állapot. Itt viszont folyamatosan tünetes az állapot, csak néha kicsit enyhébb. Nagyjából így lehet ezt elképzelni. Az ilyen beteg az folyamatosan szenved, ahogy az állapota halad előre. Aztán van itten az úgynevezett másodlagos progresszív szklerózis multiplex, SPMS. Ez egyfajta átmenet az első fajtából abba a fajtába, ahol már folyamatos az állapot, tehát a tünetes, tünetmentes változatból egy súlyosabb formába, ahol a neurológiai funkció gyorsabb és állandóbb romlása lép fel. Ilyenkor a tünetek kezelésére és a betegség előrehaladásának lassítására kell összpontosítani. És van az úgynevezett progresszív relapszusos szklerózis multiplex PRMS. Ez szerencsére ez a legkevésbé elterjedt forma, amely a betegeknek csak kis százalékát érinti, ugyanis ez kezdettől fogva súlyosan megy előre ez a betegség, és nem jobb időszakok váltakoznak, ugye, hanem a rosszabbodó állapot mellett még vannak ilyen akut fellobbanások is, tehát a folyamatosan romló állapot időközönként nagyon rossz lesz. De nem az van, hogy tünetmentes és rossz állapot váltakozik, hanem a rossz még rosszabb lesz. Nagyjából így kell elképzelni. Tehát ez lehet elképzelni, az előzőket elmondtam, hogy ez azért más. Tehát nincsenek tünetmentes időszakok ebben, ez a beteg nagyon szenved. Na most van még néhány alváltozat, aminek az ismertetése ennek a videónak a kereteiben nem fér bele. A lényeg megértése ezt nem is szükséges. A szklerózis multiplex pontos kiváltó oka nem ismert, de úgy gondolják, hogy genetikai, környezeti és immunológiai tényezők kombinációjából ered.
Ezek a környezeti tényezők lehetnek például vírusfertőzések, alacsony D-vitamin szint, de a dohányzás és bizonyos életmódbeli tényezők szintén hozzájárulhatnak a kialakuláshoz. A legtöbb bizonyíték az úgynevezett Epstein-Barr vírus által okozott fertőzésre van. Ezt úgy hívják, hogy mononukleózis infekcióza, tehát fertőző mononukleózis, és hát ez a betegség a vérkép egyfajta elváltozásával jár együtt, amit nagyon gyakran először úgy néz ki, mintha valamilyen leukémia lenne, aztán akkor meg szoktak örülni az emberek, hogy hát csak Epstein-Barr vírus fertőzés miatt van. A szklerózis multiplex tünetei nagyon változatosak. Egyénenként eltérőek, el lehet képzelni, hogy mindenhol ez létrejöhet, ahol ideg rost van, ez annak megfelelően okozza a tüneteket bárhol a testben. Tehát nagyon változatos, nagyon eltérő, egyénenként változó, néhány embernek látáskárosodása lesz, kettős látás, akaratlan szemmozgások alakulnak ki, aztán beszédzavart lehet megfigyelni, zsibbadást, bizsergő érzést a végtagokban, továbbá járási nehézségeket, a húgyhólyag és a bélműködés is elégtelen lehet ugye az ottani beidegzések sérülése során. Na most a szklerózis multiplex ritkán halálos önmagában, az általános várható élettartam és a teljes népesség várható élettartamánál 7%-kal alacsonyabb. Viszont egyes esetekben azonban a mozgás képesség romlása szükségessé teszi ugye a bot, mankó, kerekesszék használatát. Ezeknél a betegeknél a betegség életveszélyes szövődményeket is okozhat, például a korlátozott mozgás miatt vérrögök alakulhatnak ki, és hát ugye az azzal együtt kialakuló súlyos állapotok. Na most annak szemléltetésére, hogy milyen változatosak a szklerózis multiplex tünetei, itt van egy felmérés eredménye, amelyben több száz beteg adta meg a tüneteit, az egyébként igen általános fájdalom, depresszió és egyéb érzelmi változások mellett, és a következő tüneteket tapasztalták még. A fáradtság az 88%-ban fordult elő, járási problémák 87%-ban, bél-húgyhólyag problémái 65%, látászavarok 58%, kognitív, tehát gondolkodási problémák 44%, remegés 41%, nehéz mozgatni a végtagokat 41% szintén. Na most a szklerózis multiplex diagnosztizálása ugye egy átfogó értékelést igényel, ugye először is megnézik a kortörténetet, az előzményt, aztán fizikális vizsgálatot végeznek, fontos a neurológusnak a véleménye, a neurológus nézze meg a beteget, ahogy ez gyanú felmerül. Aztán a tünetek, a visszaesések és a javulásoknak a felismerése is fontos, a pontos diagnózis felállítása ez meddig tartott, mennyire javult, stb. Képalkotó technikákat is alkalmaznak, például mágneses rezonancia vizsgálatot, ugye MRI-t, az agyi és gerincvelői elváltozásoknak a megjelenítésére. A gerincvelői folyadék elemzése további diagnosztikai információkkal szolgálhat. A kezelés a betegség felsorolt variációitól függ, tehát attól függően, hogy éppen melyik stádiumban van a beteg, vagy melyik variáció sújtja. Vannak az úgynevezett betegségmódosító kezelések, melyek az aktív betegséggel járó, ugye RRMS és SPMS kezelésének az alappillérjei. Ezek a kezelések segíthetnek csökkenteni a visszaesések arányát, ugye késleltetni a rokkantság előremenetelét, kialakulását, és javítják a hosszú távú eredményeket. A betegségmódosító terápiák korlátozott hatékonysággal rendelkeznek a másik két változat kezelésekor, mivel ezeket az agresszívabb lefolyás jellemzi. A tüneti kezelés, a rehabilitációs programok és támogató ellátás is döntő szerepet játszik abban, hogy
minél inkább vissza lehessen fogni ennek a betegségnek az előremenetelét. Na, mik ezek a betegségmódosító terápiák? Hát ugye a kezelés sarkövei a következők, ezek tartoznak ide, vannak az interferon készítmények, ezek segítenek szabályozni az immunválaszt és csökkentik a gyulladást, aztán van az úgynevezett glatiramер acetát, ez egy szintetikus fehérje, amely a mielin alapfehérjét szimulálja, utánozza, és módosítja ezáltal az immunválaszt. Aztán van számos szájon átszedendő gyógyszer is, ezeknek a nevét nem sorolom fel, annyira nem érdekes, megcélozzák ezek a kórfolyamatban érintett bizonyos immunsejteket és bizonyos biológiai folyamatokat ezek között az immunsejtek között. Aztán vannak az úgynevezett monoklonális antitestek. Ezek olyasmi gyógyszerek, ugye, amelyek hasonlóak ahhoz, amit a COVID-ban is használtak. Ezek szelektíven választják ki az érintett immunsejteket, és így módosítják az immunválaszt ezekhez való hozzákötődéssel. A tüneti kezelés a konkrét tünetek kezelésére, az életminőség javítására összpontosít. Ugye hát ez a fáradtságérzés, a görcsösség, a fájdalom, vagy például a húgyholyag zavarának a javításáról szól ez. Különböző gyógyszerekkel, egyéb beavatkozásokkal kezelik ezeket. Például ide tartozik a fáradtság kezelésre adott szerek, vagy izomlazítók, fizikoterápia, ezek segítenek a görcsök enyhítésében. A fájdalomcsillapítókat például nem szteroid gyulladáscsökkentőket is szokták adni. Na most vannak rehabilitációs programok, ezek fontos szerepet játszanak a beteg mozgásának, egyensúlyának, általános életminőségének a javításában. Bot, sétálókeret, kerekesszék használata gyakran szükséges lehet. Ugye beszédterápia, hát ezzel segítik a beszéd és nyelési nehézségekkel küszködőket, és hát nagyon fontos a pszichológiai támogatás is, és tanácsadás, elengedhetetlen a betegséghez kapcsolódó érzelmi és kognitív kihívások kezeléséhez. Hát gondoljuk el, hogy ez több évtizedekig tartó, az embert nagyon lerontó állapot ez, és hát nyilvánvaló, hogy ez pszichésen is nagyon megterheli a beteget. Bár nem nagyon gyakori betegség, érdemes tudni róla, mert a kezelést mielőbb célszerű megkezdeni. És én azt kívánom, hogy ne legyen senkinek ilyen baja. Jó éjszakát!